Szép jó reggelt mindenkinek, üdvözöllek benneteket a Vlogmas 9. részében. Egyébként egészen elképesztő, hogy már itt tartunk, nem tudom mikor telt el több mint egy hét, de szalad az idő. Aztán képzeljétek el, hogy a mai napot a fantasztikus kávé mellett egy fantasztikus kamillateás inhalálással indítottam, ugyanis hát nem igazán lettem jobban, sőt, és hétvégére muszáj meggyógyulnom, ugyanis megint utazunk. Ennek ellenére ma már aktívabb leszek, ugyanis megyek edzeni, úgyhogy most elmondom nektek ennek a fantasztikus palacsonyának a receptjét. 3 evőkanál liszt és görög joghurt, egy tojás, egy teáskanál citromlé és 3/4 teáskanál sütőpor. És konkrétan ennyi is lenne a recept, ezt összekeverem és kisütöm őket ilyen kis mini amerikai palacsinta formájúra. Én nagyon szeretem, tényleg nagyon finom, bármennyiszer meg tudnám enni. A tetejére még mézet szoktam tenni, illetve ilyen szárított, cukrozott tőzeg áfonyát, szerintem nagyon jól passzolnak. Ebből a mennyiségből egyébként nekem ilyen 6-7 kis palacsinta szokott kijönni, és ez bőven elég nekem így egy ilyen brunchnak, úgyhogy nagyon jó. De időközben egyre meg is érkeztem Viviház, akivel edzettünk egy szupit, szerencsére most nem volt annyira nagyon durva, hazafele pedig még beugrottam a gyógyszertárba, ugyanis a házi orvos írt fel nekem egy gyors sprét. Ezután pedig haza ugrottam, ugyanis jönnöm kellett könyvnaplókat csomagolni, egyébként már tök rég volt ilyen bejelentkezés, szóval egészen nosztalgikus volt most ezt így lefilmezni. Első körben ugye mindig a szállítási címkéket állítom elő, és utána jövök át mamához csomagolni, és hát azért bőven látszik, hogy jön a karácsony, mert egyre több a rendelés. Aztán ez most egy nagyon-nagyon random ötlet, konkrétan narrálás közben jutott eszembe, de így a Vlogmas nézői között, hogyha szeretnétek könyvnaplót vásárolni karácsonyra, akkor írjátok meg kommentben, hogy kéritek a kuponkódot, én pedig privátban elküldöm nektek. Szóval remélem örültök neki, mert azért itt többen írtatok így a kedvezményekkel kapcsolatban, úgyhogy most íme itt van. Na de végre hazaértem, úgyhogy amondó vagyok, nyissuk ki a kalendáriumokat. A Nespresso-ban egy Tokió ízesítésű kapszula volt, a Yogi Tea-ben pedig egy ilyen citromos gyömbéres. A Lush kalendáriumban pedig most egy ilyen proteínes hajkondicionáló bújt meg. Aztán így fél 4 környékén már baromira éhes voltam, úgyhogy rendeltem magamnak gyorsan egy gyrosz tálat, hogy közben tudjak haladni a munkáimmal is, és készítettem egy teát is. Elsőként most az instás dolgokkal kezdtem el foglalkozni, megszerkesztettem a sztorikat, és kitettem egy posztot, és utána kezdtem el a Vlogmast vágni, illetve alánarrálni. Egyébként én most nagyon sok helyen észrevettem azt, hogy az idei Vlogmas közül, hogy már a 8. részét tök sokan megfáztunk, úgyhogy innen is mindenkinek jobbulást kívánok. Na de végül csak elkészültem én is a mai epizóddal, úgyhogy így nagyjából 9:10 körül fel is töltöttem, és utána elkezdtem magamnak vacsorát készíteni, ami most túrós tészta lenne. Igazából valami gyors és finomra volt szükségem, úgyhogy szerintem ez a tökéletes megoldás lett erre, és hát ugye tudjátok, hogy én nagyon édes szájú vagyok, szóval ezt is természetesen jól megcukroztam. Aztán pedig még láttam egy Volt Marketes rendelést is, ugyanis hát kezdek kifogni mindenből, de legfőképpen a mosószerből és az öblítőből, és hát tudjátok, hogy nálam az milyen gyorsan fogy, szóval újra kellett rendelnem. Majd pedig kezdődhetett a konyhának a rendbe rakása, ugyanis már csak erre van időm, pedig azt terveztem, hogy délután mindenhol rendet rakok és mindent kitakarítok, de ez majd holnapra marad. Szépen ki is bepakoltam a mosogatógépet, amit aztán el is indítottam, majd pedig letöröltem a felületeket, szóval a konyhát ezzel én most késznek nyilvánítom. Alig várom, hogy ágyba kerüljek, úgyhogy majd holnap találkozunk, puszi nektek.